Sziasztok, jó napot kívánok! Üdvözlök én is szeretettel mindenkit, és köszönöm a lehetőséget, hogy itt lehetek köztetek. Remélem nem baj, hogy tegeződünk, nem tudom, hogy volt ez szokás eddig, de nekem így egy picit könnyebb, főleg így az online térben. Mindig egy picit zavarban vagyok ezektől az online beszélgetésektől, mert ahhoz vagyok szokva, hogy tényleg mindig ilyen interaktívan, mi főként ilyen nem formális módszerekkel dolgozunk, ahol főleg az aktív részvétel a lényeg, és pont az, hogy mindig legyenek visszacsatolások, de majd igyekszem azért kicsit interaktívabbá tenni, és akkor remélem, hogy a végén lesz alkalmunk kérdés-válaszok alapján beszélgetni. Azért első körben bemutatkoznék, Herford Marietta vagyok, és a Piranamence nevű szervezetnél dolgozom most már körülbelül 8. éve. A szervezetünkről annyit kell tudni, hogy ez annyit jelent lovári cigány nyelven, hogy járj velünk, és azért lett ez a mi nevünk, mert mi főként roma és nem roma szervezeteket, és roma és nem roma fiatalokat tömörítő hálózat vagyunk, és ezért van ez a picit ilyen szimbolikusnak gondolt név, hogy legyen ez egy közös út, egy közös ügy, és egy közös gondolkodás együtt, főként a romák és a nem romák között. A szervezetünknek nagyon sok pillére és tevékenysége van, de szerettem volna ma egy picit bővebben beszélgetni arról a tevékenységről, amit az önkéntességen keresztül végzünk, mert hogy a szervezetünknek a fő lényege az, hogy a rasszizmus és a cigányellenesség ellen küzdjünk, és ennek az egyik fő eleme az például az önkéntesség. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ezek konkrét önkéntes programok, rövid és hosszú távú külföldi csereprogramokat kell elképzelni, ami régen ez az EVS volt, most ez a European Solidarity Corps elnevezésű programban, ami alapvetően minden 17 és 30 év közötti fiatal számára elérhető, de mégsem. Mert amikor mi elkezdtünk egy ilyen nemzetközi szervezetként dolgozni és tevékenykedni, akkor azért kiderült az, hogy a hátrányos helyzetű fiataloknak nagyon nehéz sokszor becsatlakozni különböző nemzetközi mobilitási programokba, és nem csak a hosszú távú önkéntes programokra gondolok, hanem akár a rövid távú programokra is, akár az ifjúsági cserékre, a képzésekre, és nem csak azért, mert ezek főként angol nyelvűek, hanem azért is, mert nincsen információ, nincsen tudás, nincsen olyan szervezet, aki támogatná őket ennek bevonásába. Úgyhogy a mi alaptevékenységünk az az önkéntes program, amint említettem is, és főként az a cél, hogy minél több roma fiatalnak tudjunk teret és lehetőséget biztosítani, hogy ezekre a programokra rá tudjanak csatlakozni. Ezek a programok azért főként szociális területen mozognak, de van tényleg nagyon széles palettán, akár a nemzetközi civil szervezeteknél dolgoznak az önkéntesek, dolgoznak ezt idézőjelben, mert ugye alapvetően itt önkéntességről beszélünk, de vannak iskolai programjaink, idősek otthonában, szociális intézményekben, vannak zöld projektek, tehát tényleg nagyon sokszínű, kb. 15 országban vannak partnereink, akikkel az önkéntes programokat koordináljuk. És ha ez titeket érdekel, vagy valakinek felkeltette az érdeklődését, akkor a honlapunkon, amit majd meg fogok mutatni, és azt is meg fogom mutatni, hogy konkrétan hol vannak ezek az önkéntes programok, akkor majd ott minden le van írva, tehát hogy ezt most így nem fogom lépésről lépésre elmondani. Egyszerű a kiválasztási menet egyébként, és most nagyon izgalmas, mert most például van Indiában is önkéntességre lehetőség. Benne vagyunk egy nagyobb globális programban, több latin, közép-amerikai és indiai szervezettel, és most a partnereink között Európában és így a világon és a tengeren túlon próbálunk önkénteseket cserélni. És ez is egy nagyon jó tapasztalat volt számunkra például, hogy volt nálunk egy évig egy indiai fiú, és Indiában volt egy magyar fiú, és az ő tapasztalataikat épp most készül nekünk is egy kiadványunk, amiben próbáljuk megosztani, mert hogy tényleg az a cél, hogy azok a civil szervezetek, akik ebben a programban részt vesznek, azok azért amellett, hogy fogadnak egy külföldi fiatalt, ami ugye alapvetően nagyon sok készséget és munkát igényel, amellett azért egy ilyen nagyobb programban, vagy nagyobb küldetésnek is a részei legyenek, hogy megismerjük egymást,
nem csak mi kisebbségek, hanem akár a többségi társadalmakkal is. Úgyhogy ennyit nagyon röviden és nagyon töményen az önkéntességről, tehát tényleg bárki, aki 17 és 30 év közötti fiatal, és érdeklődik, és eltöltene akár 6 vagy 12 hónapot külföldön, akár az egyetemi vagy főiskolai évek között, vagy az érettségi után előtt, akkor azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó tapasztalatot ad, főleg úgy, hogy minden egyes program és minden egyes ország biztosít nyelvtanfolyamokat is, tehát hogy amellett, hogy világot látunk, tényleg épülni és tanulni is lehet emellett. De talán a Pirana Mensának az egyik specifikuma, hogy nem csak egy szimpla vagy egyszerű önkéntes és küldésfogadó szervezet, az az, hogy mi láttuk azt, hogy ez önmagában kevés. Tehát, hogyha mi azt a célt és küldetést szeretnénk megvalósítani, hogy ezek az hogy nem roma fiatalok például elmennek roma közösségekbe önkéntesnek, és fordítva, tehát roma fiatalok akár Nyugat-Európába civil szervezetekhez, akkor azért itt kell egy támogató szervezet is mögötte, vagy kellenek plusz lehetőségek a tanulásra és a fejlődésre és a támogatásra. Úgyhogy minden évben minimum 2 nemzetközi szemináriumot szervezünk, tavasszal és ősszel. Tehát ez azt jelenti, hogy minden olyan önkéntesünk, aki Európában tevékenykedik, ők összejönnek egy hétre, találkoznak, és valamilyen tematikus téma mentén dolgozunk velük. Ez legtöbbször roma történelem, cigány ellenesség, rasszizmus, aktivizmus, ez lehet akár művészeti eszközök mentén, és itt tényleg tapasztalatokat cserélhetnek akár az ő tevékenységükről is, de az a célunk, hogy aztán aktívak maradjanak az önkéntes programjaik után is. Úgyhogy ehhez különböző módszertanokat is kidolgoztunk és kifejlesztettünk már, akár a roma holokauszt, akár az ellenállás történetének kapcsán, de akár a cigány ellenesség kapcsán is. És emellett pedig azt szeretnénk, hogyha ezek az önkéntesek aztán hosszú távon is becsatlakoznának a mi munkánkba és tevékenységeinkbe, tehát aztán felkérjük őket nagyon sok esetben, hogy akár a szemináriumainkon vezessék ők a workshopokat, tehát hogy így lépcsőként haladva, mert hogy tényleg az a cél, hogy ez egy hosszú távú tanulási folyamat legyen nekik, aztán pedig nagyon sok esetben a mi szervezeti struktúránkba is bekerülnek, vagy behívjuk őket és meghívjuk őket. Itt annyit kell látni, hogy például a mi bizottsági tagjaink között is volt önkéntesünk, tehát hogy tényleg a működés és döntéshozói folyamatokban is legyen szavuk és hangjuk, és van egy önkéntes platformunk, ami tényleg hatással van arra, hogy mi milyen programokat dolgozzunk ki. És ennek az önkéntes platformnak volt például nagy szerepe abban, hogy a Socceres Európa elnevezésű programunk elindult. Erről annyit kell tudni, hogy ez minden második évben szervezzük, tehát jövőre lesz, úgyhogy érdemes lesz majd nézni a honlapunkat, amit majd mindjárt megmutatok, és majd nézni a felhívást, mert minden második évben Európa ifjúsági fővárosában szervezünk egy egyhetes ifjúsági fesztivált, ezt is mindig roma és nem roma fiataloknak, valamilyen téma kapcsán azért, hogy felhívjuk a figyelmet a roma fiatalok aktív részvételére, tényleg az Európában terjedő szélsőséges rasszizmusra és cigányellenességre, és hogy valamilyen közös eszközök révén akár megismerjük egymást. Ez inkább tényleg egy ilyen fesztivál hangulatú, zenével, tánccal, kulturális eseményekkel megfűszerezett egy hét. És az a következő évben Litvániában lesz, és az előző években volt már Romániában, Bulgáriában és tavaly Szerbiában. És ez tényleg mindig minden évben, vagy minden második évben, amikor ezt megszervezzük, akkor nagyon fontos, hogy Európa ifjúsági fővárosát egy hétre úgymond Európa roma ifjúsági fővárosává változtassuk, és ez egy nagy szabású, tehát itt minimum mindig 150 fiatal jön össze, és van az egy hét végén egy záró nagyobb fesztivál, ahol bemutatjuk azt, hogy mind dolgozunk, milyen civil szervezetekben dolgozunk, milyen ötleteink vannak, hogyan küzdünk mi fiatalok a rasszizmus és a kirekesztés ellen. És a tevékenységeink egyébként nagyon szerteágazóak, mert amellett, hogy van az önkéntesség, és vannak az oktatási programok, sok minden mással is foglalkozunk és tevékenykedünk nemzetközi roma ifjúsági szervezet. Például van a holokauszt oktatás, amit említettem, az is egy nagyon fontos
része a mi munkánknak és a tevékenységünknek, és ehhez kapcsolódóan az ellenállás története is. Minden évben részt veszünk Krakóban és Auschwitzban a Roma Holokauszt emléknapja kapcsán, augusztus 2-a kapcsán egy nagyobb nagyszabású nemzetközi rendezvényen, ezt úgy hívják, hogy Diken Abiszter, nézd és ne feledd. És pont ezt azért, és ott is mindig változik a létszám, volt olyan év, amikor 1000 fiatal gyűlt össze Európa számtalan országából, és még azt hiszem, hogy Amerikából is voltak. Volt, amikor 500-an. Idén ez a rendezvény nem fog tudni megvalósulni a járványhelyzet miatt, de jövőre biztos vagyok abban, hogy újra el tudunk majd menni. És itt egy hétig vannak együtt a fiatalok Krakóban, ahol a Roma Holokausztról tanulnak specifikusan, mi történt a múltban, de arról is, hogy mi zajlik a jelenben, mert hogy azért a jelenlegi helyzetünk sem annyira pozitív, ami a rasszizmust és az előítéleteket és a szélsőséges mozgalmakat érinti, és aztán pedig augusztus 2-án van egy nagyobb megemlékezés Auschwitz-Birkenauban, a lágerben. Ezt is majd érdemes lesz a honlapunkon figyelni, hogyha a legközelebb megyünk, mert mindig szeretnénk, hogyha olyan fiatalok jönnének, minden évben mások, tehát hogy minél több fiatalnak lehetőséget adni, hogy részt tudjon venni ezeken az oktatási programokon. És az ellenállás történetről pedig csak annyit, hogy épp most volt egy nagyobb kampányunk, amiben sok önkéntesünk volt, önkéntesünk, jelenlegi önkéntesünk is részt vett. Ez egész májusban tartott, és ez is nemzetközi volt, több partnerszervezetünkkel együtt koordináltuk, és ennek az volt a lényege, hogy mit értenek ma a fiatalok, és főként a roma fiatalok, próbáltunk roma fiatalokat megszólítani, ellenállás alatt. Mi az ő ellenállás történetük, és nagyon sok és nagyon vegyes történet érkezett hozzánk. Például az iskolában a bullying elleni felszólalás, vagy a hogyan próbálták őket elnyomni, mint romák, hogy ők soha nem fogják elvégezni például az iskolájukat, vagy a családjuk személyes történeteit, úgyhogy ezeket is összegyűjtöttük, ezek is elérhetőek a YouTube csatornánkon is. Én azt gondolom, hogy ezek nagyon inspirálók abból a szempontból a fiataloknak azért is, hogy látni azt, hogy mennyien küzdünk, vagy küzdöttünk fiatalként, romaként Európában és a különböző országokban ugyanazokkal a problémákkal, nehézségekkel, és hogyan tudtunk ezzel szembenézni. Ez egy kicsit ilyen pozitív identitást erősítő, egyéni történeteket összegyűjtő kampány volt. Úgyhogy ezt mindenféleképpen folytatni fogjuk, úgyhogy ha éreztek inspirációt arra, hogy ehhez csatlakozzatok, akkor mi annak nagyon örülünk. És egyébként egy utolsó gondolatmenetként egy másik része vagy eleme a mi munkánknak, az pedig szeretnénk, hogyha minél több roma fiatal bele tudna szólni nem akarom mondani, a politikába, de egy picit mégis. Tehát, hogy párbeszédet teremtsünk roma fiatalok és döntéshozók között. És ennek kapcsán volt tavaly szeptemberben egy nagyobb kongresszusunk, ahol már roma fiatalok tudtak találkozni, és beszélni arról, hogy mit értenek ők politikai részvétel alatt, miért lehet ez fontos, miért fontos a politikai reprezentáció egyébként, és van-e ebben szerepe és tere a roma fiataloknak. Ezt a kezdeményezést szeretnénk folytatni, ami nem azt jelenti, hogy politikusokat képzünk, de hogy olyan közéleti kérdésekről beszélgessünk, amik égetően fontosak lehetnek most a fiataloknak. És ha minden jól megy, és a járványügyi helyzet is engedi, hogy ez a járvány addig csillag, vagy nem üti fel újra a fejét, akkor június 27-én lesz a következő találkozónk. Ennek a felhívása is fent van a honlapunkon, és most már megmutatom a honlapot. Akkor itt látni is fogjátok a jelentkezést erre a találkozóra, és hogyha kedvet éreztek, akkor akár ez lehet egy olyan esemény, ahol akár személyesen is találkozhatunk. Ez is egy egynapos beszélgetés egyébként, ahol arról beszélgetünk, vagy beszélgetnénk majd, hogy milyen ma a közösségek és a roma közösségek helyzete. Úgyhogy
Nyitva van még egyébként a felhívás, úgyhogy örülünk, hogyha érdeklődtök és velünk tartotok, és az önkéntes programok is főként itt az Open Call-ok alatt találhatóak meg, de tényleg minden információ fent van a honlapunkon, a Facebookunkon, az Instagramon, a YouTube csatornán, úgyhogy kövessetek minket, és hogyha bármi kérdés van, akkor nagyon szívesen válaszolok. Akkor én így be is fejeztem volna. Nagyon szépen köszönjük. Pont kitöltötted a 15 percet, köszönjük az előadást. Közben érkezett néhány kérdés, tolmácsolom őket. Az egyik az, hogy honnan jött a Piren-Amenza? Igen. Cégvel, ugye? Akkor rosszul ejtettem, elnézést, ötlete. Mi volt a kiinduló pont, vagy az, ami így elindította ezt, hogyha ezt meg tudod fogalmazni? Hát alapvetően azt kell tudni, hogy a szervezet az kb. Egy ilyen, hát most már egy 15-20 évre tekint vissza, és ezt egy német kezdeményezésre indult, és akkor főként egyházi civil szervezetek jöttek össze egy ilyen hálózati szinten, és az volt a cél, mivel Németországban egyébként kötelező az önkéntesség, hogy főként Kelet-Európába és Közép-Európába, és küldtek német fiatalokat roma közösségekbe. Tehát ez volt az alapja annak, de akkor ez még Roma Gage dialógusként működött, mert hát az volt a lényeg, hogy az egyházon belül teremtsenek egy ilyen párbeszédet a romák és a nem romák között. És 2010 körül, amikor én megismerkedtem a szervezettel, akkor összejött néhány fiatal, akikhez én is csatlakoztam, akkor is már több országból, és meg akarták újítani ezt a struktúrát, mondván, hogy egyfelől ez nagyon jól hangzik, hogy főként nyugat-európaiak mennek roma közösségekbe, de hogy mi lenne, ha a roma közösségeket is bevonnánk, vagy a roma fiatalokat ebbe a programba, és akkor született meg a Piren-Amenzának az ötlete. Úgyhogy én így kerültem bele, és így dolgoztuk ki végül is az egész koncepciót. Köszönöm szépen, illetve még egy kérdés van, hogy magánemberként, vagy akár szervezetként, hogyha valaki együttműködni szeretne veletek, vagy segíteni szeretne, ezt hogyan tudja megtenni? A honlapunkon azt hiszem, hogy fent van az e-mail címünk is, de tényleg a Facebookon is tudtok nekünk írni a Piren-Amenza alatt. Budapesten van az irodánk, úgyhogy hát most nem tudom, hogy mennyire legjobb, de szerintem most már így azért be tudjuk tartani a szabályokat. Tehát mi mindig örülünk, hogyha vannak megkeresések és együttműködések, és hogy az irodánkban, az Attila úton van az irodánk, és akár e-mailben, vagy tényleg a közösségi médián keresztül is mindig elérhetőek vagyunk. Minden fent van egyébként a honlapon, pirenamenza.eu.